Az egyrésztről azt mondják, hogy nagyon könnyű, mert hogy az embernek alaptermészete a teremtés, mivel magának a teremtőnek a megnyilvánulása. A másik oldalról meg érdekes módon mégis be kell gyakorolni, mert az emberekben be van ez rozsdásodva, el vannak szokva ettől. Úgyhogy érdekes, hogy amikor az embernek azt mondják, hogy bármit kívánhatsz, megkapod, akkor egyik oldalról ezt nagyon könnyen tudja. Tehát nagyon könnyen tud kívánni, hogy ez is milyen jó lenne, az is milyen jó lenne, hiszen ezt hozzuk magunkból. És érdekes módon mégis a másik fele meg már nem nagyon tud kívánni, mert valahogy már elszokott ettől, hogy egy ilyen világban él, hogy ott ő kíván, ő irányít, az történik, amit ő szeretne, és eleinte olyan tanácstalan is. A másik pedig, hogy figyelni kell hozzá. Tehát az ember nem engedheti magának azt a lustaságot, hogy akkor most nem teremtek, aztán majd valahogy lesz. Mert még azt is meg lehet teremteni tudatosan, a lehető legjobb formában, hogy laza vagyok, nem történik velem semmi, és milyen jó. De értitek, egész más az, amikor az ember csak úgy elengedi, hogy fáradt vagyok, lusta vagyok én ahhoz, hogy kitaláljam, hogy mi hogy történik, mint amikor szándékosan, célzottan megteremtem azt, hogy egy olyan helyzetben vagyok, ahol csak pihennem kell, nem kell döntéseket hoznom. Az egyik egy nagyon pozitív élmény, a másik meg egy nagyon negatív élmény. És mégis valójában mind a kettő az. Tehát amikor az ember tudatosan alkot olyan pillanatokat, ahol nem használja a teremtő képességét, ez egy paradoxon, érdekes módon használja, csak arra használja, hogy nem használja. Értitek, hogy mondom? Tehát az ember azt is megtervezheti, hogy következő nap nem fog tervezni. És úgy alakítja a napját, hogy a következő nap ezt ne kelljen megtennie. De valójában ez is egyfajta tervezés. Az embernek még azt is meg kell terveznie, hogy szabadságra menjen el. Pedig elvileg a szabadság az, amikor nem kell végre kitalálnia a dolgokat. Úgyhogy egyszerűen hagyni kell, hogy az ember ebben a tudatosságban megmaradjon, és folyamatosan hozzon döntéseket, és az is csak a döntésének a következménye legyen, hogy nem hoz döntéseket. Ez egy tudatosan megválasztott időszak legyen, és akkor mindent jól él meg. A legtöbb ember egyszerűen lemond a teremtő erejéről, azáltal, hogy ellustul, vagy nem is tudom. Egyszerűen ez olyan, mintha valaki egyszerűen azt mondaná az étterembe, hogy adjatok engem békén azzal, hogy mit tegyek. És akkor egyre éhesebb lenne, és akkor mindig, amikor megkérdeznik, ne bántsatok engem, hagyjatok engem békén. És egy idő után annyira éhes lesz, hogy akkor mégis el kell kezdenie gondolkozni azon, hogy hát akkor mit is kéne ennem. Pedig hát ezt az egészet megoldhatta volna úgy, hogy a legelején azt mondja, hogy ezt kérek, és akkor tulajdonképpen minden úgy történt volna, ahogy szeretné. Tehát a buddhisták, meg amúgy a keletiek azt mondják, hogy valójában minden problémánknak, minden fáradtságunknak, minden negatív eseménynek, ami velünk történik, csak egyetlen egy oka van, hogy nem voltunk késznél, a tudatosság hiánya, a döntésképtelenség, és az, hogy én magam lemondtam a trónról, én magam lemondtam a teremtő erőmről, én magam adtam át a varázsbotomat, a stafétabotot valami, vagy egyszerűen csak fogtam, és így elhajítottam, és akkor éppen amit az művelt a véletlen miatt, akkor az lett. De ha újra megfogom, akkor az történik. Ha nem fogom meg, akkor úgy magától éppen bármilyen krikszrasszot csinál, tehát tényleg a tudatlanság a legkiszámíthatatlanabb. Ha az ember viszont tudatosan a kezébe veszi az irányítást, akkor érdekes módon ez nem nyomasztólag fog ráhatni, hanem felszabadítja. Az a jó ebben a fajta teremtésben, hogy nem kell tartanod magad valamihez, hanem éppen amit most szeretnél, azt kitalálod. Hogyha idáig ezt teremtetted, és azt mondod, hogy neked ebből eleged van, hát akkor teremtesz mást. Hogyha egyszer elhatároztad, hogy lemész a Balatonpartra, nem kell ott maradnod. Amikor úgy gondolod, hogy el akarsz jönni, akkor eljössz. A legtöbb embert a döntései mindig úgy érzi, hogy kötelezik arra, hogy tartsa magát ahhoz. Mert az az egyenes ember, aki, hogyha már valamit mondott, akkor az úgy is lesz. Pedig hát lehet azt csinálni, hogy az ember valamit kitalál, aztán amikor már más szeretne, akkor meg azt találja ki. És ez gyakorlatilag nincsen semmilyen felsőbb erő, ami meghatározná, hogy éppen neked mit kéne kitalálni.
Ehhez kell a tudatosság, hogy észnél legyél, ne azt tudd, hogy tegnap mit találtál ki, hogy mi lenne a jó, hanem azt tudd, hogy neked itt és most mi lenne éppen jó. És hogyha valamit befejezni akarsz, akkor az a jó, ha meg elkezdeni, akkor az a jó. A legtöbb ember ott rontja el, hogy néha belekerül ebbe az állapotba, hogy tudja, hogy rajta múlnak a dolgok. Belekerül ebbe a teremtő erőbe, és tisztában van vele, hogy most fogja eldönteni, és most fogja kitalálni, hogy az élete hogyan megy tovább. Ebbe egy ideig aktívan részt vesz, ekkor egy csapásvonalat indít, aztán utána újra visszasüpped a döntésképtelen helyzetébe, és tulajdonképpen élősködik a korábbi tudatos állapotából. És nem meri folyamatosan föltenni a kérdést, hogy na akkor most hogy legyen, hanem úgy gondolja, hogy tegnap ő ezt föltette, tegnap ezt megválaszolta, ezért ma már nem kell ezt föltennie, hogy mi nekem a jó, mert ő már neki ezen már túl van, ezen soha nincs túl az ember, mindig újra meg kellene kérdeznie magától, hogy na mit is akarok, mi az, ami jó nekem, és hogyha valamiből eleged van, akkor azt abba kell hagyni. Ha pedig mégis úgy gondolod 2 pillanat múlva, hogy megint szükséged van rá, akkor újra neki kell kezdeni. És ebből nem biztos, hogy zűrzavar lesz, mert a légzésed is ilyen. A légzésed is egy ideig úgy történik, hogy akkor levegőt szeretnék, jó, most már elég, egy kis szünetet kérek, aztán szeretném kifújni. Mire kifújod, azt mondod, mégis inkább befújni szeretném, inkább mégis kifújnám, és ez soha nem marad abba. Az egyik pillanatban azt mondod, hogy szeretnék egy kicsit enni, aztán egy idő után azt mondod, hogy szeretném egy kicsit ezt abba hagyni. Aztán abba hagytad, aztán megint azt mondod, most megint szeretnék, és ez soha nem marad abba. Tehát az, hogy az ember folyamatosan valamit elkezd, majd újra abba hagyja, megint neki kezd, megint abba hagyja, ennek is lehet egy olyan ritmusa, ami teljesen normális. Ha az ember elmegy kocogni, azt is előbb-utóbb abba hagyja, és utána mégis másnap megint elkezdi. Tehát sok ember ettől fél, hogyha már hoztam egy döntést, akkor nekem ahhoz kell tartani magam, és nem engedi meg magának se a lavírozás, nem enged magának se mozgásteret arra, hogy esetleg úgy dönthessen, hogy köszönöm, kinőttem, köszönöm, már nem kérem, köszönöm, ebből már megtanultam mindent, tehát ezt már nem szeretném tovább. És ugyanazt a gyerekkori képes könyvet lapozgatja, mert azt hiszi, hogy ha már egyszer azt mondta, hogy ezt kéri, akkor neki ezt kell. Pedig ilyen nincsen. Mindig éppen most döntöd el, hogy mit kell, vagy pedig, hogyha nem csinál semmit, akkor éppen amilyen dolgok történtek, akkor az van előtted. Ez olyan, mint ahogy most bejöttünk ebbe a szobába, mert úgy döntöttünk, de hogyha te egy másik szobába akarsz átmenni, vagy máshova akarsz menni, akkor ha tudod, hogy ezt szabadon megteheted, és emiatt nem leszel hebehúrgya, akkor ezt gond nélkül megteheted. A legtöbb ember, amikor néha végre fölveszi ezt az erős, tudatos döntést, utána nem meri elengedni, és nem mer játszani a teremtő erővel, pedig ez megint nagyon fontos, hogy a döntés nem egy olyan dolog, ami egyszer megtörténik, hanem a döntés pillanatról pillanatra történik, és az, hogy régen te okos voltál, az abszolút nem mentesít az elől, hogy most tudatos vagy-e vagy sem. És ha éppen most nem vagy tudatos, és most nem tudod, hogy mi a jó neked, akkor gyakorlatilag ugyanolyan buta vagy, független attól, hogy eddig milyen jól tudtad. És sokszor van így, hogy nagyon határozott emberek is lehetnek végtelenül határozatlanok, és végtelenül cselekvésképtelenek, mert itt és most nincs meg a teremtő ereje. Egyszerűen azt kell tudni, hogy éppen most mit szeretnél, és ha tudod, hogy éppen most mit szeretnél, nem is kell tovább menni. Mert valójában az idő soha nem megy tovább, hanem te magad újra meg újra erre a kérdésre adsz egy jó választ. És lehet, hogy az lesz a válaszod, hogy inkább lefeküdnél, de lehet, hogy az, hogy inkább futnál. Lehet, hogy az lesz, hogy könyvet olvasnál, vagy lehet, hogy inkább abba hagynád a könyv olvasását. És gyakorlatilag kiszámíthatatlan, és ilyen szempontból amúgy érdekes is, hogy az emberben mi merül föl. És ez valamikor egészen kis apró részletek, tehát valamikor teljesen hétköznapi dologra vágyik az ember, meginna egy teját, és tényleg nem is akar tovább gondolkozni. Valamikor meg a pillanat egész komoly döntésekre késztet, és azt mondja, hogy valami nagyot szeretnék most csinálni. És fontos az, hogy azt merje addig csinálni, addig a pillanatig, amíg azt érzi, hogy ez az. Ha meg utána a nagy világmegváltó gondolataiból szeretne egy kicsit valami kellemesebb, könnyedebb vizekre átevezni, akkor ezt is rögtön megmerje tudni csinálni.
A legtöbb emberben nincs meg ez a folyamatosan észnél vagyok, tudom, hogy éppen most komoly akarok lenni, vagy komolytalan, komoly emberrel akarok találkozni, vagy komolytalannal, hanem van egy fixa ideája, és ez a fixa ideja általában amúgy pont egy tudatos állapotából maradt meg. És mert tudja, hogy az nagyon jó döntés volt, akkor azt hiszi, hogy akkor biztos most is ez meg fog felelni. Lehet, hogy igen, de általában sokkal egyszerűbb, hogyha az ember fölteszi, hogy itt és most mi az, amit a leginkább szeretnék, és a végtelenből hirtelen jön valami. És onnantól nincs is további kérdés. Amikor abban vagy, akkor pedig újra fölteszed. A tudatosságot azt mondják, hogy pillanatról pillanatra kell gyakorolni, és nem lesz soha egy olyan, hogy letudtam. Tehát végre túl vagyok ezen, hogy tudatosnak kell lennem, végre most már pihenhetek, mert valójában a tudatosságban olyan erő van, ami miatt nem kell pihenned. Tehát Isten nem olyan, hogy néha a teremtő, aztán fogja végre a munkaidőmnek, úgyhogy most már nem kell teremtőnek lennem, aztán átvonul valami másik világba a Jóisten, hogy ne kelljen már mindig teremtenie, hanem ha pihenni akar, akkor ezt megteremti. Ha meg aktív akar lenni, akkor ezt megteremti. Tehát minden teremt. Érdekes módon, mert bennünk úgy van, hogy a teremtésnek vannak ellenpólusai, amikor nem teremtek. De még azt is meg lehet teremteni. Tehát egy igazán tudatos ember is pihen, egy igazán tudatos ember is szórakozik, sőt, még jobban megy neki, mint az, aki csak úgy elengedi a dolgokat, aztán tesped. Óriási különbség van pihenés és pihenés között. Hogy úgy pihenek-e, hogy hát nincsen munkám, meg úgy semmi sem megy jól, úgyhogy ide ledőlök. Vagy pedig úgy pihenek, hogy minden pontosan úgy megy, ahogy elhatároztam, pontosan tudom, hogy mit akarok, ezért ledőlök. Az egyik egy nagyon kellemes lesz, a másik pedig amúgy egy ilyen nagyon-nagyon rossz érzés lesz, és valójában az egyik a másiktól csak tudatosságban különbözik. Semmi másban is. Így az egyik, ahogy fekszik, egyre jobban elfárad, és már egyre jobban kész van attól, hogy nem az történik, amit akar. A másik pedig, ahogy fekszik, tökéletesen töltődik. Akár csak a cselekvésben, mert tudja, hogy mikor mire van szüksége, és nem is engedi el ezt a képzetet. Szerintem az ember valahol ott veszti el a dicsőségét, amikor lemond erről a teremtő erőről. Amikor már lemond arról, hogy a dolgok majd úgy lesznek, ahogy ő szeretné. És csak egy esetben lehet ezt jól csinálni, amikor nagyon tudatosan eldönti, hogy lemond arról, hogy úgy legyen, ahogy ő szeretné. De ez pont ugyanaz, mint amikor egy üzletember lemond az üzletről. De ez egy tökéletesen tudatos cselekedete. Nem azért mond le az üzletről, már nem üzletember, hanem pont azért, mert ő a legjobb üzletember. Tehát az ember azt mondják, hogy a legtudatosabb cselekvés, és akkor ezzel végül is teszünk is egy kört, és hát azért megint egy paradoxhoz jutunk. A legtudatosabb cselekvés az, amikor az ember teljesen átadja magát Istennek. Tökéletesen, minden szinten. De ez egy nagyon tudatos, egy nagyon észnél vagyok állapota az embernek. Sőt, nagyon érdekes módon még azt is lehet tökéletesen tudatosan csinálni, hogy elvesztem az eszem. Ez nagyon furcsa, mert látszólag itt is paradoxon van, de hát biztos mindenki érezte azt, hogy teljesen elengedem magamat, és tökéletesen tapasztalom, hogy milyen vagyok, mi történik velem, és ez nekem jó. Pedig elengedtem magam, tehát látszólag nem kéne tudnom semmiről, semmivel nem lehetek tisztában, hiszen elengedtem a tudatomat. Mégis nagyon sokszor meg lehet azt csinálni, hogy teljesen elengedem a tudatomat, és tisztán tapasztalok mégis mindent. Sokszor még tisztábban, mint amikor úgy észnél akarok lenni. Úgyhogy érdekes módon, és ez a paradoxon benne, ezért mondtam azt, hogy még azt is tudatosan meg lehet teremteni, hogy nem akarok éppen semmit se csinálni, hogy még azt is meg lehet tudatosan élni, hogy nem én irányítok, és mégis minden jó, de ez tudatos. Tehát óriási különbség van a között, mint amikor a teremtő erőmről lemondok. Akkor sajnos egy negatív kör indul be. És lehet úgy is, hogy tulajdonképpen ilyenkor nem is lemond az ember a teremtő erejéről, hanem megfeledkezik róla. Mert a lemondás is lehet egy jó döntés. Itt nem döntés az, hogy lemondok a teremtő erőről, hanem valahogy kicsúszik a kezeimből. Nem egy tudatos, hanem valami számomra inkább tragikus ok miatt azt veszem észre, hogy már nincsen.
Hogyha ez tudatosan történik, akkor bármit tehet az ember. A hinduk azt mondják, hogy egy brámin, tehát ők a brámint értik az igazán tudatos ember, aki mindig pontosan tudja, hogy mit akar. Egy brámin bármit megtehet. Ezt amúgy nagyon nehéz megérteni, hogy miért. Egyszerűen azért, mert tudatosan teszi, és akkor az úgy jó. És hát Buddhánál is, Jézusnál is, és Mohamednél is voltak olyan cselekedetek, amiket általában inkább egy buta emberhez társítunk, vagy egy ideges, vagy egy bosszankodó emberhez társítunk, vagy egy dühös emberhez, pedig ők teljesen tiszta fejjel tették ezt, és tökéletesen tiszta szívvel tették ezt meg. És innentől a dolog helyén is volt. De hát ez csak akkor igaz, hogyha az ember tökéletesen tisztán tudja, hogy ennek meg kell történnie. És érdekes módon, hát Jézusnak a keresztre feszítése is, ha belegondoltak, általában az embereknél ez egy olyan esemény, ami akkor történik meg, ha már nagyon kicsúsztak a dolgok a kezek közül, tehát már abszolút nincsen semmilyen döntés helyzetben, és gyakorlatilag bármit kérhet, úgyse teljesül. Tehát Jézusnál így vált ez egyé, hogy az, hogy keresztre feszítik az embert, az azt jelenti, hogy na most már aztán tényleg nem az van, amit te akarsz, de nála ő egy tökéletesen tudatos cél volt az, hogy ez megtörténjen vele. Így érdekes módon a keresztre feszítés nála egy szándékos esemény volt, bár úgy tűnik, hogy ez a rómaiaknak volt a szándékos eseménye. Ez Jézusnál egy szándékos, elfogadott, jóváhagyott, előre ismert, és előre isteni tervként megbarátkozott vele, majd ő maga is erre föl is készült. Tehát emiatt ez nála tudatos esemény volt, és emiatt lett ez jó neki, mert megvilágosodott, föltámadt. De ha nem lett volna tudatos, ha úgy menekül, aztán elkapják a hajánál fogva, aztán kiszegezik, akkor biztos lesz benne, hogy nem világosodik meg, nem támad föl, hanem akkor egy öntudatlan menekülő ember tragédiája, ami nagyon sok keresztre feszített emberrel megtörtént, hogy nem lett belőle Jézus Krisztus, hanem egy szegény ördög volt, akit elkaptak, mert ellopta a szomszéd tyúkját. Tehát tényleg óriási különbség lehet cselekedet és cselekedet között. És azt mondják, hogy egy igazán tudatos ember már attól is mérhetetlen boldog lehet, hogy fúj a szél. A másik emberek meg nincsen ilyen fajta boldogság érzete ettől, hogy fúj a szél. Egy igazán tudatos ember már attól is nagyon boldog lehet, hogy meglát egy madarat. Erre meg a zen buddhizmusnak vannak nagyon jó példái, amikor fölhívja a figyelmet arra, hogyha igazán észnél vagy és igazán tudatos vagy, akkor egy lehulló falevél is olyan örömet okozhat neked, amit Jézusnak a keresztre feszítés. És megéled a lehulló falevélben a fájdalmat is, hogy lehullott a falevél, megéled az örömet is, és megértesz mindent belőle, élettől, haláltól kezdve mindent. Egy átlag ember mit vesz észre, hogyha lehullik egy falevél? Sepregetni kell, tehát maximum ennyit. Egy zen buddhistánál lehullik a falevél, és megérti az életet, a halált, megérti a szenvedést, megéli a szenvedéstől való megszabadulást, mert amúgy a falevél megszabadult már. Tehát megért mindent belőle egy pillanat alatt, és megvilágosodik. Attól, hogy lehult egy falevél. De nem a falevéltől világosodott meg, hanem hogy tudatosan észnél volt, akkor, amikor ez történt, és a megértés által vált megvilágosodottá, és gyakorlatilag bármi kiválthat egy ilyet. Ezért a legtávolabbi szituációkat hozzák az zen buddhisták példának, hogy bármikor megtörténhet, ha észnél vagy.